Sziasztok! Én itt Jacob vagyok, és mellettem van. Ertika. És ész. Na, és akkor ez egy WoW videó lenne. Taurin játszunk, egyes szordon, és akkor kezdtünk mindhárman egy Taurent. Én Hunter vagyok, Ertika, Warrior, Ace pedig Druida. És akkor kezdjük. Ha jól tudom, akkor Ace, te most level 2-es vagy, neki már volt egy karja, inkább level 2-es. Igen, akartam kezdeni egyet, csak az ész már foglalt volt, ezért a Feralis névet tudtam csak. Most mindenki bejelölt barátnak. Jó, tényleg. Ja, meg vegyük be, Ertika, vedd be Ace-t is. Jó, kokok. Please. Na, akkor kezdjük. Thank you. Na jó van, addig én azt mondom, hogy megvárlak, vagyis hát jövök veletek. Jó, én addig picit a hangot leveszem. Az a biztos. Na, akkor gyertek. Itt szukényben. Eltévedtem. Séta. Vagy tudjátok, lehet így lassan is menni. Ja, aha. Szex. Hogy is volt, várjál. Bro. A perjel, hogy jobb oldal Ja. fölül. Ja. Szembe. Követlek téged. Cicabob. Cica. Aha, menjünk. Szvegjolók. És akkor most akkor úgy van a felállás, hogy én vagyok a damage, Ertika a tank, és akkor Ace, te vagy a healer? Félig. Yep. Hát, Te healer és damage, nem? hát figyelj, akkor berakom magam healerbe. Az lesz a Akkor- talentem, az cső. Hajrá, Jacob. Toljuk. Gyerünk, energy. Mondom, neked is Az a jó, veszem. hogy, ja, az a jó, hogy így most együtt csináljuk, ma akkor mind a kettőn nem beszámolja. De amúgy most mindenki külön öljön ilyen szörnyet, mobot. Ó, bocsi, azt hittem, hogy tudom tartani a lépést. Már hármas vagy? De véletlen volt. Most már azért Én megvárhatsz. szerintem csináld azt, hogy mennyire tudod a te küldi helyedre, ne csináld még a küldi, csak várjál ránk. Amúgy már felvettem ott a küldiket. Hát akkor menj messze, mert te is kapsz XP-t, és akkor mi kevesebb XP-t kapunk. Jó. Van hely, ez minek? Inkább ezt. Ja, kész. Felsütünk. Akkor most kell kinyitni azokat a ilyen zárakat, vagy mi az ilyen börtön ajtókat, azt hiszem. Bűtünk. Autókat. Vagy ilyen kis kettezőket valakiket szabadítani. Nem tudom, szerintetek gyorsabb ütés, vagy több sebzés? Több sebzés. Ja, szerintem is. A tanknak szerintem inkább több legyen az ütése, mint hogy gyorsabb. Szerintem majd nekem, vagy legalábbis majd nekem kell gyorsaság. Az az, hogy nekem nem számolja be ezeket a rácsokat. Annyira utálom, amikor még itt az elején ilyen szar, ilyen dárdát, hogy mi ez, ilyen lándzsát Ja. kap a Hunter. Annyira Tudom, utálom. szarul néz ki. Ja, csúnya. Hát én azért szebbet kaptam, egy ilyen baltát. Tényleg. Oda jó, eljöttem a szélére, azt itt már nincsenek ilyen kertrecek. Vissza kell gyalogolnom. Szívás. Hát az. Nehéz az élet. Ja. Akkor én addig Wow, gyors... level 1-esen megölök egy level 2-es disznót, és... Jújja. Wow. MRG. Addig én Azaz. trénelek. Jó. Visszazárult a ketrec. Trénelek, kopá. Alma. Az kell. Interfasz. Jacob, te már vagy kettes? Hát egyetlen egy kocka kell már csak. Nekem is. Várjál. Kettes vagyok. Lász vagy. Ölj meg egy disznót. Én azért berakom a izét. Pikát. Nektek nem ment el a net, mert nekem úgy akadt meg, hogy Nekem nem. megkérdezte az Ertika, hogy Jacob, neked nem tudom mit van, és akkor csak azt mondtam, hát, és elment. Ja, nekem nem. Na, Nekem Ertika, neked már megvan ez a küldetés, hogy go to Adana? Mindjárt, mert... Mert én már ott vagyok.
Tehát, hogy azért Ott haladjunk. most már nekem is megvan. Mert én is már 2-es vagyok. Milyen nagy szintek ezek? Hát nem a leggyorsabb. Ö, Ez Én- már fejlődés. Hát ez az. És te 3-as vagy? Aha. Oké, akkor Húzzál már le. lassan csatlakozhatsz. Én bejelölöm magamat ilyen holdnak. Focis. A varázslóknak annyi. Ó, itt egy 3-as szintű. Gyerünk. Jó kis válasza van. Azt a rohadt, ez hogy? Hát 3-ason? Azt a... Hacker. Ezzel nem kerülnék Aki- össze. Aki korán kell, aranyat lő. Én ezt kellett Aki hacker, volna anyád. Ja, aki hacker, sok aranyat nyer. Ez így van. Na, mindenki így mondja. Gyere már, fiam. Megyek. Nem neked, wow. Jó. Arccal uglak. Na, nekem kész van. Nekem is. Zik. Jacob, neked? Nekem már csak egyetlen egy ilyen puska kell ezekből. Azt értettem, kus. Én meg Michael De Jackson. én most már mindenből kész vagyok. Michael gyere. Jackson hátrafelé. Amúgy azt hiszem, mindjárt nézem, hogy mikor tudom a tigris formát kitrénelni, mert nekem az a favorit. Nekem már csak 2 kocka, aztán már 3-as vagyok. Nekem 1,5. Ha. Szerintem a küldivel sikerülni fog. Hát abból igen. 19, Várjál, P. Megnézem, hogy amúgy én Survivor leszek itt is. Gondoltam. Ez kicsit buzis volt. Fejlődök egyet, azt már meg lesz a steady shotom. De jó. Kaptam én egy... Ahhoz egy képest, hogy- küldiből. Ahhoz képest, hogy Taurin vagyunk, viszonylag szinte elég gyorsan fejlődünk. Hát igen, egyes szorzón. Mert ugyebár Taurinak, aki nem ismer a Taurit, annak van több szervere a Taurinak, és van 12-es Hát, szorzójú. Csak a Taurik úgymond kliensben van több Hát igen, szerve, nem az ja, övé. igen, igen. Hát, és hát nem tudom, hogy az övéké, azt hiszem igen. Csak Szóval hát, van 12-es szorzójú, ez az egyes szorzójú, és még van 3-as vagy 2-es szorzójú. ja. Azt hiszem 2-es, ha jól tudom. És nekem is beszámol, hogyha ölsz disznót. Ja, jó. Öljél disznót. Disznó tejföl. Natú. Üsd már meg. Üsd. Natú tejföl. Hát most eléggé nekem rontott ez a disznó, nem tudtam távolságiból ütni, csak ezzel a hosszú kás dologgal. Hosszú. Hosszú. Hányastól is van tigris forma? 5-ös. 8-as. Ja. Két különböző szám. Fogadjunk, hogy 8-as. Azt hiszem, én úgy tudom, hogy 5-ös. Titeket is behívott? Ilyen Nem. évbe. Engem nem. De én nem fogadom el. Figyelj, hogy behív. Ja, nem. Segítesz? Na, engem most. Ez a Valar De Moon. ne fogadd el. Ó. Csinálunk majd gildet tényleg. Aha, csinálom. Végre, hogy megölted. Jó van. Jó, várjál, jó. Aj. Na, én kész vagyok, én is. Én kész. is. Énye. Várjál, és mindjárt besegítek. Hát jó, csak engem is Azért bejött hárman ez a magyarországon. ez a Valar Mor... Hát ez nem level 1-es, hát ez kaki. Max egy jobbra azért. Így 3-an megöljük. Na, és kész vagy? Ja, várjál, nekem még ezek a ilyen tűzdobálós izéknek a Oda várjad, Az gyorsan, ja, csináld. akkor addig mi elindulunk. Na, kész.
akarok minél hamarabb beszerezni valami jobb petet, mert ez valami borzasztó. Ja, igen, hát a kezdő az elég sorry. Meg olyan picike. Ja. Amúgy azt nem is értem, hogy miért. Na, én fejlődtem. Ja. Akár Látom, csak te is ész. Majd 10-es szinten tudok majd beszeríteni. Meg már azért picikét messze van. Nem tudom, először ezt a Simple Note-ot, vagy a Ja, Rita of Honor-t. Nekem van egy ilyen healer touch. Healer's touch. ja valakit fel kell healelni. Heal! Heal me! Jacob, neked is van az a küldő, hogy Simple Note? Az at head, nem? At note. Nem az? Nem, de Egy neked... kérdőjel? Angol tudás. Aha, Na, hát akkor az. akkor az. De a Right Right of Honor. Honor, hát az Ja. is sem. Most meg oda megyünk. Ész letolja egyedül. Várjál, megvársz? Ész. Amúgy, de az a baj, hogy itt nem... Hogy most hol van ez? Mert én ezt nem látom, Most hogy... itt megölték. Ja, ez kell? Aha, csak most megölte valaki. És akkor én most mit csináljuk vele? Most akkor addig adjuk le a másik küldit. Ja, igen. Dance, dance, dance. De gyere ész, Legalább van addig el. aki akar, addig azt trainel. Hát mondjuk én. Ó, nekem az jó lenne már. Én is akarok már study-shotot. Vagy lehet, hogy... Nekem meg kell hallod? van Szerintem Moonfire. megölöm ezt a mobot, és szerintem már vagyok 4-es. Olyan. Hát Várj, mennyi XP kell? 10 XP kell. Akkor várjál, ezt megöljük még. Ez is ott. Ó, Ö, és 10 XP volt. hát nekem 8, nekem már csak az egy, és már megvan. Na. A 4-es. peted. A peted is. Ja, együtt fejlődünk. Szerinted mi legyek? Survivor. Biztos? Igen. Az Ja, van. amiket itt kiír, azokat alapból megkapom, amíg még nem talenteltem. Mi van? Aha, azt hiszem. Tehát, hogy tudod, itt nézem itt a spellbookba, hogy a Marksmanship, a Beastmastery, meg még a Survivor, ezeket nézem itt, tudod, hogy miket tudok megkapni, ezeket alapból megkapom, hogyha nem is azt választom. Mondd újra. Ezt nem értettem most. Tehát van a spellbook, tudod, megnyitod a P-vel. Igen. Na és itt vannak a talentek, 3 darab. Igen. És abból nekem mindegyikből mutat szürkén csomót. Ja, azokat mindegyikből. eleve megkapod. Ja, akkor De na, ezt valamelyiket kérdeztem. még csak tallentel. Aha. Van. Azért nem adok előre semmit, attól függ. Na jó, az a healer touch, ez nekem nem megy. Right of Honor, az még oké. Hillelj engem, azt csinálj. Nem. Ja, várj. Jó, Ja, akkor hát én Survivor leszek. gyere ide. Ide jövök. Survivor az jó. Én szerintem. Mondjuk én sokat nem játszom azzal. Na várjál, hogy próbáljam meg, mi van, ha healellek téged. Most valami track, beats. Ja, az, hogy hogy azt hiszem követ a petem, vagy valami. Nekem Valamit nem kaptam. történik semmi. Akkor próbáld meg az egyik örre. Azt is próbáltam. De biztos, hogy jó képességgel próbálod? Hát, igen. Mindegyiket próbálj. Mindegy. Bazzm. Mi van el? Nekem study shottal kell gyakorolnom ilyen bábukon. Nektek még nem kell vissza... Várj, amúgy itt kell valamit. Ott hilled fel a bábukat. Megvan. Amúgy csak annyi a lényeg, hogy használnod kell ezt a tenni. Pillanat. És itt van. Jó, pillanat. Oké. Ez kész. Akkor. Várjál, nekem is. Közben szólnak mindjárt. Oké. Mert akkor egyedül maradtam, akkor addig visszamegyek abba a barlangba, hát most már meg lesz az a... Na, itt vagyok. Na, oké.
közben. Semmi. Remélem most már azért ott lesz. Mi az a vadászpuska itt ennél? Ezt nézd meg, Jake. Ja, nem is, az a kard. Mi ez itt? Ja. Ez Hogy már nekem is ilyen puskám van. De nem, az annak ilyen kék színű kardja volt. Ilyen Lich King Sword. Hát ez még mindig nincs itt. De a hullája már eltűnt. Akkor mindjárt ott lesz. Na hát akkor addig szerintem tartunk egy kis szünetet. Amíg Ja. ide spawnol, akkor addig leállítom videót, akkor majd jelentkezünk, ha itt lesz. Rendben, nagy csősztök. Hello! Na, akkor ez már meg is van. Gyorsan megöljük. Kell szedni vele ezt a szart. Ó, nekem nincsen benne. Nekem sincs. Lehet abba kell? Ebben sincs. Ott fog középen megjelenni. Ja, igen. Állítólag. Ja, igen, ezek már megjelentek, és akkor most jön majd még csak a boss. Aj, helánja már meg. Hát, akkor még ezt megöljük, aztán utána vége is van a első résznek. De utána ugye nem forgattok. Dehogy is. Nem, megvárunk. Hát jó, most nem tudom, meddig nem játszom. 5-ös vagy. Áj, ezt még meg kell várni. Öljük. Hú, ugyanis kell Van benne. HP-ja. Na, oké. Kész. Jó, na akkor szerintem köszönjünk el, na? Így itt. Szerintem. Ja. Így ahogy értékebe, már most adjunk meg neked tiszteletet. Na akkor köszönöm szépen a figyelmet, ez volt az első rész, majd következünk talán LOL-lal vagy második résszel. Akkor sziasztok! Hello. Sziasztok!